Egy jó tanács azoknak a pároknak, akik vőfély ceremónia mesterkeresésben vannak, mégpedig az, hogy valószínűleg sok profi és alapvetően persze szimpatikus szolgáltatóval fogtok találkozni, nyilván azon fogtok elgondolkozni annak az ajánlatán, aki olyan árat ad, amit erre rászántok, és agyaltok, hogy melyiküket válasszuk. Egyetlen jó tanács. Azt a személyt válasszátok, akivel együtt szeretnétek tölteni a nagy napotokat, aki, ha úgy gondoljátok, hogy valami félre megy, őtőle halljátok majd szívesen a buzdító, reményt adó, hangulatot feloldó, bármilyen kis beszólásokat, jó tanácsokat, szóval úgy is mondhatnám, azt a csávót hívjátok el, akivel egyébként is leülnétek, beszélgetni, sörözni, megnézni egy filmet, vagy elmenni valahova, akinek a társaságát jobban kedvelitek. Tényleg nagyon sok profi szolgáltató van, valószínűleg nem ezen kell agyalni, hogy ki a leges-leges-leges legprofibb. Válasszátok azt, akivel szívesen együtt vagytok a nagy napotokon, és akkor jó döntést fogtok hozni.